A játék neve ismét The Cat Lady, és a legutóbbi részben ugye öngyilkosok lettünk, aztán valami férgek királynője megbízott minket valami feladattal, de megmondtam neki, hogy bekaphatja, aztán meg fölébredtünk ebben a kórházban, ahol egy nővér elmondta nekünk, hogy valami Dr. X itt egy elég jó pszichomókus, valószínűleg ő az konkrétan, ez az öreg fickó, aki egyrészt belelát mindenkinek az agyába, meg elmondunk neki mindent, mert olyan jó, másrésztről meg egy szoknyapecér. Na most vele fogunk beszélgetni, aztán megtudjuk, hogy mi igaz ebből. Szóval beszélek. This isn't all about whether you're nuts or not, like we said before. It's about finding what has caused how you're feeling now and creating a working solution. In order to achieve that, I need to get to know you better. Can we talk about your childhood first? Your parents. When you're a child, your life revolves around them. What was your father like? Did you have a good relationship with him? Oké, most válaszolunk a kérdésekre, ilyen tipikus pszichológus kérdésekre, hogy kiderítsük, hogy miért akarok öngyilkos lenni, illetve miért akartam öngyilkos lenni, és hogy megoldjuk, hogy ne legyek többet. Na nézzük, tehát nagyszerű apám volt, nem volt túl jó apa nélkül nőttem fel. Legyen az, hogy apa nélkül nőttem fel. I understand he wasn't there when you were growing up. Can you tell me why? What happened to him? Meghalt egy balesetben, lelépett, mikor még kicsi voltam, öngyilkos lett. Left when I was little. One night he just packed his suitcase and left. I was about 8 at the time. He didn't say goodbye, didn't even look at me. I remember watching him walk away. It was winter, getting dark early. He just disappeared into the night, and I never saw him again. Let's talk about your mother now. What was she like? Would you care to tell me about her? Most csak kitalálok egy karaktert neki, tehát minden fantasztikus lehetne egyébként. De most kicsit, jó, nem hazudok, egy kicsit a saját családomhoz próbálom hasonlítani a Susanét, és akkor az úgy talán érdekesebb. Tehát akkor azt mondja, gyerekkoromban elvesztettem őt, rettenetes anya volt, csodálatos anyám volt. My mum was great. She did her best to make up for the loss of my father. Me and her, we were like best friends, like soulmates. We did everything together. She passed away 7 years ago. Her forever broken heart finally gave up. But she did give me a wonderful childhood, despite everything that happened. I will always love her for that. Okay, I'm beginning to get a better picture. That's enough about your parents for now. Let's take 2 minutes, and we will talk about something else. Ez tök jó, szeretem, mikor a játékban ilyen pszichológussal való beszélgetéseket raknak be, ezért tetszett a mazohíciába is azok a részek, kár, hogy kevés volt belőlük. Na, tehát akkor itt vagyunk, és van nálam valami, az hogy is kell lefele, és enter, és megvizsgál. Kórházi karszalag, ezen van a nevem, születési időm és kórházi azonosítóm. Használom, nem tudom mire tudnám használni. Oké, óra. Párna. Oké, akkor menjünk erre. Itt ki tudok jönni. Várjunk, odaben volt valami. Ezek mik? Kesztyű adagoló. Vegyünk el. Elveszek egy kesztyűt, elveszek egy csomó kesztyűt. Elveszünk egy csomó kesztyűt. Bármikor jól lehet, amikor urológusosat vagy nőgyógyászosat akarunk játszani. Oké, ez egy szoba. Ez mi? Gyógyszertáblázat. Ez egy lista a 2. szobában lévő beteg gyógyszereiről. Akkor az én lennék. Nyilván. Egy rakás nyugtatót kapok, úgy tűnik. Tudsz, amit nekem adnak, egy lovat is kiütne, és egy hétig tartó fejfájást is okoz. Wow! Hát az biztató. Ráadásul halucinációt és paranoiát is előidéz. Oké. Milyen furcsa, egyáltalán miért akarják ezt csinálni velem. Hát biztos, mert egy dühöngő őrült lennél egyébként? Nem vagyok őrült, azt biztosan tudom. Hát, vajon az őrült is azt mondaná, ha megkérdeznénk, hogy őrült-e?
Ha valaki itt őrült, az az, aki ezeket a gyógyszereket felírta nekem, bármiféle egészségügyi ok nélkül. Jó, hát nem tudom, nem értek hozzá, biztos, hogy ez így van. Na már menjünk. Ó, itt vannak nővérek minden. Hú, várjunk, itt is van egy... Ez az egyes szoba? Akkor olvassunk itt mindent. Ez egy lista az egyes szobában lévő beteg gyógyszereiről és néhány megjegyzés. Ezek szerint a beteg neve N. Buxton? Burton, 35 éves. Egy rakásnyugtatót kap és hosszú drogos múltja miatt. Ja, múltja van, tehát egy drogos. Lista elején metadon van, ezt heroin megvonás tüneteinek kezelésére kapja. Heroinozott, az durva. Lista alján megjegyzés szerint ő igazából egy magánbeteg, aki saját akaratából van itt. Szerencsés hölgy, nem hiszem, hogy nekem könnyen menné, ha megfigyelés alatt tartanának. Tehát ő önszántából jött be, hogy leszokjon. Azt mondja... Virág. Csokor krizantém. Utálom a virágokat. Ó, az fura. Vajon miért? Elteszed? Kizárt, hogy elvegyem. Nem szeretem a virágokat, különösen a krizantémot nem. Oké, biztos megtudjuk, hogy mennek azokat, megszagolod. Nem szeretem virágokat, egyáltalán nem érdekel, milyen életük van. Oké, akkor nem csinálunk meg semmit. Na mi van itt? Elbocsátó nyilatkozat, nővér. Az micsoda? N. Burton nevére kiállított elbocsátó nyilatkozat, aki jelenleg az egyes számú szoba betege. Úgy tűnik, hogy a saját beleegyezésével van a kórházban, és bármikor elhagyhatja, ha úgy gondolja. Elteszem. Please do not touch these. They are all confidential documents. Yeah? Well, maybe you shouldn't leave them out on the desk for everyone to see. If you are looking for something to read, we have some magazines for patients here. Thanks, but I think I'll pass. Oké, akkor beszélgessünk a nővérrel. Ha már úgyis itt van. Szeretnék hazamenni, telefonálnék egyet, már sokkal jobban érzem magam, lenne kedves és elbocsátani. Liz itt van. Is Liz here? Ő volt a nővér, aki That young nurse who was here last olyan night. rendes volt Black velem. hair, very chatty. She said her name was Liz. I'm sorry. A lot of people come through here. I can't remember everyone's name. Can you return to your bed now, please? It's nearly time for your medication. I can't be chasing around after every single patient. Beg your pardon? Look, I'm very busy at the moment. I'll come and talk to you in a minute, all right? Fogadok, hogy nagyon elfoglalt vagy, miközben Pokémon gózol. Na mindegy, akkor kikísérem magam. Mik ezek a mappák? Ezek lesznek a betegek kartonjai, a pulton vannak egymásra rakva. Nem mondod. Nyúljunk le egyet! Please do not touch these. They are all confidential documents. I was only going to tidy up. I'm sorry. Are you one of the housekeepers? Why did you dress up as a patient? I just can't stand mess, that's all. And there's no need to be sarcastic. Oké, akkor csak menjünk innen. Csókolom! Csasztok, ups! Merre van a kijárat, engedjenek át. Excuse me, where's the exit? It's just down the corridor, ma'am. Thanks. I'll be on my way then. Can I see the discharge letter first? A discharge letter? What for? Some of our patients are under observation and aren't allowed out of the ward. For their own safety, of course. It sounds like we're prisoners here. It's for the patient's safety, ma'am. If you haven't been discharged by the doctors, I'm afraid I can't let you through. May I ask what your name is? Susan Ashworth, Mary Smith. Csak engedjen át, később I'll visszajövök. come back later. Please do, ma'am. We'll be right here. Oké, tehát a dilinyósokat őrzik ezek az őrök, és ezért nem tudok elmenni. De nem baj! Találunk megoldást. Ó. Cutscene. Ó. Ó. Másikben. Ez a biztos a kettes... Biztos a beteg a kettes szobából. Várjuk, nem lehet a kettes szobából, én vagyok a kettes szobából, max az egyes szobából. Elég zavarodottnak tűnik. Hello! Még egy öngyilkos beteg. Tényleg öngyilkos? Furcsa, olyan, mintha ismerném. Tényleg? Olyan, mintha fiatal én lennék. Beszéljünk vele. Hi. Are you alright? Can we talk for a minute? I can't talk. Please, just leave me alone. Oh,
I mean you no harm. I'm trapped here, just like you. Trapped? I don't know. It's just so hard to think without it. But you're a stranger. And you're not one of those lovely nurses either. They look after me so well. I trust the nurses like I trusted my mother. I just want to talk. I need your help. Unless it's Mother who sent you. Was it her? Please tell me it was her. Miért fontos az anyád? Yeah, sure. I'm a good Okay. friend of your mother. I missed her so much. I can't remember you very well. But you should know this. If you really are a friend, you will know my mother's name. The name that haunts me. A beautiful name. Yeah, sure I do. Now, let me ask you. What is it? Oh, well... What is my mother's name? Joan, Mary, Elizabeth, Mandy. Mandy, Sarah, Alice, nem tudom, Ann Burton. Mit tudom én, Elizabeth? No, Nem. you're wrong. Leave Jó, me tehát alone. meg kell tudnom a nevét ahhoz, Please. hogy tudjon Just segíteni. leave me alone. Akárhogy is tudna segíteni. Na mindegy, akkor bemegyek a valahova. Mondjuk mi volt az? Ő volt a beteg. Oké. Mi ez itt? Ez a WC? Hát eléggé ilyen nyilvános WC hangulata van, nézzük, mi ez, szemetes. Elveszek egyet ezekből a gyógyszeres poharakból. Oké. Feljegyzés. Kérem fejezzék be az üzenetek írkáltatását a tükörömvel, nagy nehézségekkel küzdünk a magas szintű tisztaság fenntartásáért. Hát azt látom! A takarító személyzet létszámának hirtelen csökkenése miatt kérünk minden beteget, hogy legyen figyelmes és segítsen megőrizni a rendet az osztályon. Úgy, hogy közben mindenféle halucinogénbe vagyunk nyomva, hát úgy nehéz a tisztaságot fenntartani meg a rendet. Jó van. Tehát tükör. Nem tudom megnézni magam. A tükör törött, egy nagy üvegszilánk hever mellette. Eltesszük az üvegszilánkot. Ha ezt megtalálják nálam, azt hiszik, hogy meg komplett pszichopata vagyok. Igen, és hogy megint megpróbálom megölni magam. Egyébként furcsa, hogy egy törött tükör van a WC-ben azon az osztályon, ahol ilyen öngyilkosok vannak. Ez nem kicsit kockázatos? De ez még hasznos lehet, megkockáztatom. Oké. Van egy üvegszilánkom. Ez mi csengő? Azt még nem piszkáljuk. Szerintem azzal lehet hívni a WC. Megnézem, használod. Leöblíted, felnyitod, lecsukod. Felnyitom. Oké, megnézem. Ez elég mocskos. Hát, gondoltam. Akkor nézzük meg a mosdót. Megnyitom a hideg vizet, megnyitom meleg vizet. Várjuk, üzeneteket írogatnak a tükörre, ugye? Az meg akkor látszik, hogyha... mit csinál? Tehát a gőzben. Tehát ha meleg vizet nyitom meg, akkor elvileg látnom kéne. Várj, még csak most jön a gőz, most. Ennek van valami időkorlátja, vagy mit kell csinálnom most? Valami történik. Eil. Az mit jelent? E-I-L. Nem vagyok előrébb. Someone is coming. Have you rang the bell? Is there an emergency? Are you really? You look fine to me. No, I'm really not feeling well. Fine, I'll call the doctor for you. But I can't help it if he's busy and can't get here straight away. In the meantime, I know how to make you feel better. I think it's time we give you some medication. Can you please tell me your name and your date of birth?
Oké, akkor most megmondjam az én nevem, vagy megmondjam az Anna Burton nevét. Susan Én az enyém. Ashworth, 24th of May, 1970. I'm just going to check your name band now to confirm that. Ah! That's fine. That's fine. I'd like you to drink this liquid, please. It will help you relax. It will Oké. help you relax. Beveszem. És elvileg akkor most valami történni fog. Now, drink it down. You'll feel much better. Oké, tehát megkaptam a gyógyszeremet. És jó, K.O. Now, go back to your room and rest. You'll be able to relax and have a great sleep. Wow. Sheila! Na, megvan a név. Oké, megvan a neve. Sheila. Nagyszerű, én meg be vagyok drogozva. Hihi. Laza vagyok, mint a rigalánc. Hoppá. Na, akkor ez az a halucinogén cucc, amit kapok. Itt van valami ajtó. Ebben vagyok én, remélem nem túl sokáig. Akkor guruljunk. Hihi. Wow, ez micsoda? Kábítószeres szív. Annyira nehéz koncentrálni. Ez a valami tele van gyógyszerrel. Hát akkor adjunk neki ezzel. Használ. Vágjuk ki a szívet. Azaz. Kábítószer. Szedjünk egy kicsit. Megtöltöm ezzel a gyógyszerrel. Oké. És most... Mondom, vissza kéne találnom a szobámba. Mielőtt valami tragikus történik velem. Be vagyok állva. Nagyon jó lehet pszichiátriai betegnek lenni, folyton le vagy szedálva, aztán az egész ilyen mámoros álom az életed. Oké, tehát akkor ide megyünk, belépek. Wow. Aztán megy az idő, és akkor a nap az egy ilyen sárga csík az égen. Oké, elvileg ágy, lefekszem. Ja, az lesz a legjobb. Hát ez a... Ez még a hullafáradtal hazaérsz, és így beájulsz az ágyba, körülbelül az a szintű lefekvés volt. Yeah! Visszatértünk! Oké. The drugs have worn off and I feel better now. But I can't let them do that to me again. I need to get out of here. Jap, ki kell jutnunk innen a francba. Szevasz! Akkor most megmondom anyád nevét, mert most már tudom. You will know my mother's name. The name that haunts me. A beautiful name. But I know it. Let me just think for a second. Sheila. Sheila. Yes. It was my mother who sent you after all. I'm sorry I didn't believe you. But my head's all messed up. So, let's have a little chat, sweetheart. Oké, tudod, hogy juthatnék ki innen? Valami nem stimmel ezzel a hellyel. Tudod, hogy juthatnék ki innen? We're not supposed to get out. We must stay here. Do what they say. Take pills they give us. Sometimes, if I behave, they give me the red stuff. I wait for it. I'm being good. A vörös What cuccot. is this red stuff? It's a drug. My favorite one. Red stuff takes the pain away. I must stay here. Good nurses have been most kind. They always remember. They know I'm suffering. But it is not the same as the drugs I see in my dreams. On the other side of the mirror, there's a spider's heart full of drugs. I just can't seem to find it anymore. Oh. I see. Én viszont megtaláltam, és van nálam vörös cucc. Mi pontosan? Jól érzed magad? Szeretnél beszélgetni? Mi a neved? Mit szólsz hozzá, ha karszalagot cserélnénk? How about we swap our name bands? Oh yeah, I don't mind. Oh, király! But that would be like a favor to you, yeah? Ajaj. Well, technically you wouldn't lose anything, because I'd give you my name band instead. Does that make any sense? Sure, yeah.
I do want something better in return, though. I'm not that stupid. Jó van, annyira I know nincsen you're leszedálva, eager to hogy get hülyére out of here. tudjam venni, úgy néz Oh, ki. I never said you're stupid. I just really want to go home. Please understand. That's fine. I don't mind. I'll give it to you if you get me the red stuff. Tudtam, hogy azt What kell do you nekem. say? I thought nurses give it to you anyway. No, not that. I'm talking about the real thing. Something you can only get in the Igen, world of dreams. az álmok Now világában, that ahol már is jártam. something special. Is it safe? It's perfectly safe. Oké, tehát a pók szíve, okay. abból I'll szedtem see what I ki can do. azt a vörös cuccot, ami neki olyan nagyon jó. What exactly Tudjuk is meg this azért little többet róla, mert treat úgyse tudok kilépni a you beszélgetésből. mentioned? It's the red teardrop of pure happiness. They bring Ah. it. I drink it down. Boldogság vörös and my könycseppe. pain goes away. Without it, I just feel so angry. It's like I'm going crazy. Az elvonási It's tünetek miatt funny, gondolom. but I just get so fucking angry sometimes. A heroinnak I'm nyugtató dying. hatása I van? think we're all dying, I heard. She said I'd go to hell for it, but I didn't do anything. I didn't know. Does he know? Who? Him! Oké. Right. Okay. Nem megyek sokra No, ezzel a nővel, úgy probably néz ki. not. I need the red medicine. I need it now. I must be a good girl. I must be a nice girl. Maybe I could get you some of that stuff. Do you know where they keep it? Oh, they have it hidden well. You can't get there. Or maybe you can. I see it in my dreams sometimes. It's where the nurses are. But in my dream, there are no nurses there. I see it, but I can't get it. It's so near, and yet so far. I can still hear the broken heartbeat of the spider's heart. Oké. I'll talk Akkor to you később later, beszélünk. yeah? Yes, go. Be careful. They're watching us. And remember, we must be nice to earn the red stuff. Always be nice. Poor Jó. woman. Oké, na mindegy, nálam van a vörös cucc. Úgyhogy örülj. Iszik a halál, odaadom neki. I've found the thing you asked me for, but are you absolutely certain it won't harm you? Don't be silly. Of course it won't. Fine. I All hope you right. know what you're doing. Can I have your name band now? Pontosan ezt akartam, hogy akkor add ide azt a Yes. karszalagot, aztán No matter lépjünk what they túl, say, I és do haladjunk keep tovább my az promises. életünkkel. What do they? You know what? It doesn't matter. Thank you for your help. Yay! Oké, akkor most cseréltünk karszalagot, ez az Annie-nek a karszalagja. Akkor most arra vagyok kíváncsi, hogy az elbocsátó levél Anne Burtoné. Tehát akkor annyit kell csinálnom, hogy valahogy elcsalni onnan a nővért, és van is egy tippem, hogy hogyan. És utána fogni a papírt és elhúzni a francba. Szóval akkor itt lesz a megoldás, méghozzá szerintem felnyitom a fedelet, és utána használok egy rakat kesztyűt, és utána lehúzzuk és csinálunk egy dugulást. Leöblítem. Hoppá! Ups! Nagyszerű! És akkor most megnyomjuk a csengőt. Someone is coming. Na, itt a nővér, akinek annyi you sok rang the dolga bell? van a Is there Facebookon, an hogy emergency? borzasztó. The toilet's blocked. Nem igazán vészhelyzet, It is dehogy when you nem. need to use it urgently, like I Pontosan. I see. Fine, I'll sort it out. Just give me a minute.
Okay. Ah, it's the gloves. Again! I guess I'll have to get my hands dirty since the cleaner's called in sick. Remek takarítok. Oké, dolgozzál rajta, majd visszajövök. Addig sétálok, annyira nem kell tőle pisilnem. Oké, akkor most meg lelépünk! Mert mi főleg ebben vagyunk jók. Oké, fogom, elteszem. Pontosan erre van szükségem, hogy hazamessek. Yes! És aztán távozunk. Egyébként a mappákba belenézhetek? Nem igazán szükségekhez, azt hiszem inkább olvasok egy magazint. Oké, akkor nem. Elosztok. Sorry, Mom, can't let you through. We'll need to see a discharge letter from your doctor first. Here. Are you happy Okay. now? Yes, that seems fine. Can I just check your name band to confirm that you are indeed Anne Burton? Oh, all right. I didn't realize you knew how to read. There you go. Can A I go kopasz now? biztonsági Of őröknek, hogy course. Thank you, beszólgatok. Mom. We'll see Ők you legalább soon. udvariasak. Hát inkább No, viszont nem látásra, You igen. won't. Now get out of my way. Elég nagy bunkó a Susan, így, hogy látom. Yeah, kijutottunk onnan legalábbis. Na és most merre? Menjünk ezek az ajtók. Valamelyik iroda ajtó. Be akarok én ide menni? Kinyitom. Zárva, sejtettem. Akkor guruljunk tovább. Oh shit! And you must be Susan Ashworth. Well, perhaps I am. Do you mind if I ask you where you're heading to? I was just going for a little walk, stretch my legs, get some fresh air. Oh crap, elkaptak. Give it a rest. I'm not going anywhere. Miss Ashworth, please relax. There's been a mistake. You have been prescribed wrong medication. Ó, tényleg? I apologize sincerely on behalf of my team and the hospital. But luckily we managed to spot it on time. On time. You have no idea what I've been through. Once again, I'm truly sorry. I promise no more drugs will be given to you. Na I hát, personally minimum. guarantee you will have a good, Az milyen gáz, peaceful amikor a sleep pszichiátrián tonight, az and you can be elmegyógyszeredet discharged összekeverik, in az the morning. cseszekszik az agyadba, Why aztán can't I go tonight? I nem want to veszik go észre. now. I'm really sorry, but we can't legally discharge suicidal patients. Igen, Without a a full öngyilkos betegeket nem psychiatric engedik el, csak úgy. It's too late for it now, but I promise we'll have a chat in my office first thing in the morning, okay? And then you Yay. can go home. Is that all right? I haven't really got much choice, have I? Hát nem, mert ott van a izmos biztonsági ember. Na, ez nem Now sikerült olyan I'd jól, mint like to gondoltam. ask you some questions about your life, Susan. Na, az You életünk. might find them very personal, but it's important that you answer me as honestly as possible. Oké, Fine. doki. Let's get it over with then, shall we? I'd like to go home at last. Of course, I understand. So, Susan, let's see. Are you living alone at the moment? Egy lakást bérlek, az idő legnagyobb részével elég elhagyatott. Egyedül élek, és ez nekem tökéletesen megfelel. Egy barátnőmmel élek, betegre aggódhatja magát miattam. I live Egyedül on my élek. own, and it suits me just fine. I don't need anyone. People mostly bore me. Sometimes they annoy me or upset me. I'm happy with how things are at the moment. I have my little bit of space, and it's my own. It's private. I'd like to keep it that way. Yep. What do you do for a living? Ezért szeretem én is itt egyedül el vagyok magamban, mert van nekem ez a szobám, ezt így már elég jó berendeztem magamnak, és nem nagyon szeretem, ha idegenek bejönnek, azt itt csinálják a dolgaikat. Mert ez az én nekem a területem. Tehát pillanatnyilag 2 munkahely között vagyok, pincérnökért dolgozom egy kávézóban. I'm a Mondják, pincérnő. waitress. I work in a cafe. You do? Do you like it? It's okay. I don't mind it. It's just a job. It's important to keep busy. I'd advise you get back to work as soon as next week. Így van. I will. Describe to me what your mornings look like. What is the first thing you do each day?
Ez is érdekes, amit a doki mond, mert ez is egy fontos dolog, ugye, hogyha nagyon mindenféle bajod van, ugye az a baj az emberekkel, hogy akkor kezdik el rosszul érezni magukat, amikor elkezdenek gondolkodni. És mindig találni kell valamit, amivel lefoglalod magad állandóan. Tehát valami hobbik, meg ezek, hogy ne kezdj el gondolkodni, mert ha elkezdesz gondolkodni az életeden, akkor nagyon nagy gáz van. Tehát akkor egyből ugye mindenféle hülyeség jut az eszedbe, elkezded magad hasonlítani másokhoz, hogy milyen szar az élet az övékhez képest, és az nem jó. És például ez a munka, meg hasonló hobbik, meg ilyesmik, azok tudnak ebben segíteni. Úgyhogy érdemes ezeket kipróbálni, ha valakinek vannak. Túl sok szabad ideje van gondolkodni. Vagy a neten trollkodni például. Lássuk, tehát mit csinálok reggelente? Erős kávét iszok és az erkélyen cigizek. Reggelizni szoktam általában gabonapelyhet. Hú, én mikor ettem utoljára gabonapelyhet, csak leszoktam a tejről, mert szerintem nem bírja a gyomrom. Megiszom egy csészetát és elolvasom az újságot. Ébren fekszem az ágyban, nem tudom rávenni magam, hogy kinyissam a szemem talán. Kimegyek a WC-re, nem így szoktam mindenki. Bekapcsolom a tévét, itt tudok nézni régi tévéműsorokat. Én reggelizni szoktam. I eat breakfast. Cereal usually. Mostában már nem gabonapelyhet, de kb. A healthy breakfast at the start of the day is extremely important. Would you say that you feel safer at home than outside? Igen, azt hiszem, nem igazán egyáltalán nem érzem megbízhatónak. Tehát, hogy otthon biztonságban vagyok-e? Hogyne? Yeah. De mondjuk fura egy kicsit, mert ugye pincérnő, és ugye nem szereti az embereket, akkor miért lenne pincérnő? Ez egy kicsit ugye ellentmondásos. De hát ugye azt a munkát kapja, amit kap. Tehát nem igazán tud válogatni, gondolom. Ez meg a másik dolog, igen. What do you think is missing in your life? Or rather, what is one thing that you think would make your life better? Igen. Ja, ez is egy érdekes, tehát, hogy azért nem szeret az emberek között lenni, mert látja őket, ahogy a játék korábbi részében is mondta, hogy mert látja, hogy ők boldogok, meg hogy terveik vannak, meg hogy halad az életük, és ha ezt látja, akkor ő rosszabbul érzi magát tőle, hogy neki meg az nincs. Ja, ez elég bonyolult dolog ez, de úgy össze lehet kapcsolni, és olyan érdekes is, meg egy kicsit szomorú is. Tehát, hogy mi hiányzik az életemből? Jó lenne, ha több pénzem maradna, azt hiszem. Hát igen, az sosem árt, ha van pénz, vagy ahogy anyám mondta, ugye a pénz nem boldogít, de jó, ha van. Egy jó barát valaki, akiben végre bízhatok. Tudom, hogy butaság, de bárcsak jobban néznék ki. Igen, ez mondjuk női szemmel ez sok nőnek probléma, azt hiszem, hogy nem tekinti, igen, ebben nem megyek bele ebbe, hogy a popkultúra, meg hogy olyan dolgok jönnek mindenhonnan az emberre, hogy azt sugallják neki, hogy nem jól néz ki, és akkor ugye ezt megveszi, akkor majd jobban néz ki, mindegy, nem foglalkozunk ezzel. Valami, amiért megéri harcolni, tudja, hogy egy ok, amit tovább hajt, igen, a motiváció, az is fontos lehet. Igen, ez mondjuk, nekem is, ezen is gondolkodtam én sokat, hogy ahogy így belegondolok, hogy most ugye mindig megkérdezik, általában ez a legrohadtabb kérdések közé tartozik, ugye, hogy mi a terved ugye az életed, hogy mit akarsz elérni, és akkor én erre belegondoltam, és nem tudom. Nekem ilyen kis terveim vannak, nekem nincs ilyen nagy tervem, hogy én valamit akarok majd valahol messze, nem tudom, 10-20-30 év múlva, hanem így csak ilyen pici terveim vannak, ilyen pár évesek, hogy akkor ezt csinálom majd, aztán azt csinálom, akkor ezt is szeretném, és akkor nincs egy nagy dolog, amit látok magam előtt, amit el akarok érni. És nem érzem, hogy ez probléma lenne egyébként, de néha egy kicsit problémának érzem, mert ugye azért kellnek a célok, hogy lássad, hogy haladsz előre. Meg ugye, hogy tudjad, mitől tértél el, amit mondani szoktam. De hogyha nem látod az út végét, ugye, hogy hova mész, akkor az elég rossz érzés tud lenni. Ez az egyik, ami szerintem egy jó válasz. A másik meg, hogy egy barát, akiben végre megbízhatok. Mert ő ugye egyedül él, és nincsen senki, aki megértse. Vagy akivel kidumálhassa a hülyeségeit. Ugye biztos mindenkinek van valaki, akivel összeültök egy sör mellett, vagy hogy mi a Flippivel szoktuk egy rummal, rettenetesen berugunk, és mindent kibeszélünk, ami velünk van. Aztán utána meg sztorizunk róla, hogy mennyire berúgtunk. Úgyhogy
Én azt mondom, hogy ez, mert ez tűnik logikusabbnak, hogy a pincérnőként dolgozik, nem szereti az embereket, el van bújva, és akkor nem látja az útnak a végét, hogy merre megy. És az a bizonytalanság az, ami rossz érzéssel tölti el, hogy nem hogy szerintem már Susan is valami 30 év körül lehet, tehát azért neki már kéne valami, hogy lássa, hogy mi a fene van, úgyhogy legyen ez. Legalábbis tudnia kéne, hogy mit akar. There's always a reason to live. Sometimes we just don't see it that clearly. Well, Doctor, I must have gone all blind then, because I can't see any. Have you ever attended group therapy for depression or some other form of counseling? Voltam egy csoportterápián, depressziósoknak vagy egyébben. Igen, amint látja, nem segített túl sokat. Nem vagyok biztos benne, hogy ez jó ötlet. Yep. No, I'm not sure it's a good idea. Especially the group therapy thing. I'd hate it. Ja, igen, mert más You should at emberek. least give it a go first, and then decide. If you don't like it, we can think of something else, yeah? If you insist. But I doubt it'll help. Do you have problems sleeping? Minden éjjel, ritkán, a legtöbb éjszaka remekül alszom. Nekem csak nyáron vannak bajaim az alvással, de... nem. Rarely. I sleep well most nights. If anything, I probably sleep too much. Would you describe for me how you feel at the moment? Hogy érzem? Már jól érzem magam, határozottan jobban, mint a baleset előtt, úgy érzem, az egész világ ellenem van. Jobban? Definitely better than before the accident. Good. Hopefully you can now move on from here. With a bit of luck you will enjoy life again. Suicide attempts often have that effect on people. Same as near-death experience. It makes you realize that you're not ready to die yet. Do you find it hard to concentrate? Nem igazán, igen, időnként. Nehéz koncentrálni. No, Nem. not really. Do you drink alcohol, Susan? Szokott alkoholt fogyasztani. Igen, csak néha. Hát én már a csak néha kategória Only vagyok. sometimes. Susan most I'd magamra suggest vetítem you le, don't magamból consume indulok ki a any válaszoknál, alcohol at hogyha ez all for nem a lett volna while. nyilvánvaló. Does that sound like something you can do? Yeah, sure. I'm not a big drinker anyway. Sometimes when life gets too much and people feel sad or upset, they think about suicide. Do you often think about suicide? Nem, hát persze, hogy nem, fogalmam sincs róla, mi ütött belém. Hát azelőtt olykor gondoltam rá. Igen, elég sűrűn eszembe jut. Nekem régebben elég sűrűn jutott eszembe. Azt Well, mondjuk. I used to think Mostanában about már it annyira nem. sometimes. Mert Don't you elfoglaltam think magam, és about it tudom, hogy when mit you're really csináljak. down? Susan, I'm a psychiatrist. My job is to talk people out of it. Would you ask a fireman if he ever thinks about setting fire to his house? I suppose not. But I'm sure lots of people have times when they do think about it. I couldn't say, Susan. The statistics show that men are 3 times more likely than women to commit suicide. Igen? That puts you in the minority. But of course, that's missing the point. Suicide is never the solution. There's always a way of solving whatever problem you might have. I realize that now. Please, in your own words, try to explain to me, why did you really try to take your own life, Susan? Én egyébként úgy tudtam, hogy körülbelül ugyanakkor arányban követnek el a férfiak és ha jól emlékszem, a férfiak és a nők öngyilkosságot, csak a férfiaknak több a sikeres öngyilkosságuk, mint a nőknek, mert a férfiak inkább használnak fegyvereket, a nők meg ilyen gyógyszereket, meg hasonlókat, és azért nekik nem szokott sikerülni. Na de nézzük, hogy miért akartam öngyilkos lenni, csak egy váratlan sugallat volt, most már szégyellem magam, már semmi sem tud boldoggá tenni, meg akartam mutatni mindenkinek, hogy milyen mély fájdalom valami. Hát, nem tudom. Már nem tud, már semmi sem tudott boldoggá tenni.
Hát... mondjuk Nothing ez. was making me happy anymore. There wasn't a single thing that would bring a smile to my face. I kept thinking, won't it be better if I just disappear? I tried. I really tried to find something. Took a long bath, picked up a book, watched some television, but I just couldn't get into anything. All those things seemed like worthless distractions, and I myself felt obsolete, needless. It just would get worse and worse. By the afternoon, I realized I cried for the past 3 hours. I didn't even know I'd been crying until I went to the bathroom and saw my face in the mirror. I looked like a ghost. I looked like I was dead already, you know? And then I saw the sleeping pills. I thought, why not? And I did it. Do you feel as if you're a burden? Or that life isn't worth living? Érdekes volt, amit mondott, hogy ugye nem tudta semmi boldogát tenni, nem tudta semmivel lefoglalni magát, mert már semmi nem érdekelte. Nekem is volt egyszer egy ilyenem, csak nekem nem akkor, amikor öngyilkos akartam lenni, vagy már nem tudott boldogát tenni, hanem amikor szerelmes voltam, és akkor abszolút semmivel nem tudtam foglalkozni, szörnyű volt. Akkor viszont tényleg meg akartam ölni magam, mert annyira idegesített. Na, tehát akkor... már nem, vagy néha napján, amikor igazából pocsékul érzem magam, de azt hiszem, hogy már nem. It's strange, but I feel lighter. I feel stronger. Besides, I live alone. Who could I be a burden to? What makes you feel better? Macskáim régebben a munkaboldoggá tett, az antidepresszánsok megtették, egy hosszú fürdő, a zene, mikor lehangolt vagyok, zongorázni szoktam. Az érdekes. A macskáim, hát ő a cat lady, úgyhogy nyilván a macskákat kéne választanom. De ami még érdekes, hogy a munka, a fürdő, vagy a zene, ez a másik, amelyik tetszik még. Macskák, vagy a zene. Igen, mert a macskák, ugye azok, ugye mert az őrült macskás nők azok azért ragaszkodnak a macskáikhoz, mert ugye, hogy az állatok nem bántanak meg téged. Azért nem bántanak meg, mert egyszerű élőlények, és képtelenek ugye a szeretetet tudják csak kimutatni feléd, vagy ugye a haragot. Tehát ezt a kettőt tudják csinálni, és hogyha adsz nekik, akkor ők is adnak. Tehát a macska az meg egy különösen rohadék állat, mert az, ha kaját adsz, akkor azért maradott, mert kaját adsz neki, és ezért kicsit hizeleg neked. És ezért azt hiszik, hogy ugye szeretetet kapnak a macskától. Pedig az csak ugye, hát játsza magát, hogy még több kaját kapjon. És az ilyen emberek igazából nem tudják kezelni ugye az olyan komplex életformákat, mint az ember, akinek ugye kicsit összetettebb a személyisége, és néha rossz napja van, néha jó napja van, néha dühös rád, néha beszólogat, stb. De egyébként szeret, mert mit tudom én. Ezeket nem tudják kezelni, mert ők az egyszerű dolgokat szeretnék. És ezért vannak az őrült macskás nők. Na most! Most, hogy ezt a eléggé megkérdezhető kijelentésnek a végére értem, akkor mondjuk azt, hogy a zene. Music. I play the piano when I'm feeling down. It's also a signal for the local cats that the food's there, ready for them. That's when they come over. Oké, tehát a macskáktól nem When tudunk they hear the elszakadni. piano. What makes you feel worse? Mit érzem magam rosszabbul? Az emberek túl sokszor hagytak már cserben. Igen. Utána, amikor egész nap esik az eső, én szeretem az esőt. A zaj, a túl sok zaj alaposan kihoz a sodromból. Na, az meg a másik, amit utálok, különösen este. A magány, bárcsak lenne valaki, akivel néha beszélhetnék. Na, az a másik, amit ő néha... Egy idő után az agyamra megy az is. Még nem, de például van olyan... Volt egy olyan fickó, aki hasonló... ilyen magának való volt, aki csak így videójátékokkal játszott, meg ugye el volt magába, és akkor lett neki egy barátnője, akivel együtt voltak viszonylag sokáig, és azt mondta, hogy szeret egyedül lenni, tehát néha azt mondja, amikor megy el a barátnője valahova hosszabb időre elutazik, akkor azt mondja, hogy yeah, akkor végre egyedül lehetek itthon, és játszhatok nyugodtan. De amikor elmegy, utána azt hiszem másnapra már azt mondja, hogy olyan magányos vagyok, mert hogy hozzászokott már, hogy valaki van ott. Az is érdekes dolog. Nehéz meghatározni. Azt mondom, hogy az emberek, tehát én utálom az embereket a környezetemben, tehát
nem mindig, meg hogy egy darabig el is viselem őket, ha az adott környezethez hozzáillik, csak itt ne legyenek mellettem, amikor úgy egész nap. Mert az borzasztó. People. They've let me down too many times. És nem azért, mert cserbe hagytak, hanem mert ott vannak és beszélnek hozzám, és benne vannak az aurában. So you say in the suicide note. Because that's true. I've been stabbed in the back more times than I could count. Have you imagined your funeral and how people will react to your death? Wow, ez egy érdekes kérdés. Még soha nem gondoltam erre. Egyébként alig, hanem senki sem jönne, gyakran elképzeltem, azt remélem, hogy az emberek bűnösnek érzik majd magukat, talán? Igen, mert hosszú a magyar fordításból mondat, és valószínűleg nem írja ki teljesen. Azt mondom, amit én gondolok, hogy soha. Oh, I never really thought about that. But I guess it would be a cheap one. I don't really know what they do with people like me. Maybe they just throw us in a hole and forget about it, since there'd be nobody to visit my grave anyway. I don't think so, Susan. The city would pay for it. Or so they want people to believe. Finally, I'd like you to tell me about Eric. Ki az Eric? Yes, your husband. Van I férjem. believe this might be important. What can you tell me about your relationship? What had happened between you two? Mi az, hogy mi történt? Tehát van egy férjem, vagy elváltunk, vagy mi történt? Nem igazán akarok erről beszélni, ennek semmi köze hozzá. Most már hazamehetek, kérem, nincs mit mondanom, későre el megbeszélhetnénk valamikor máskor. Oké, nem nagyon akarok Susan beszélni az Ericről, úgyhogy... I don't really want to talk about this. Én kíváncsi lettem, hogy van az Erickel. Fine. I suppose you've opened enough for one day. Okay, one more question. This is just a formality, but I have to ask, are you going to do it again? Meg fogom tenni újra. I don't know. But hey, I've got it. The answer is no, I'm not. Thank you very much. Ja, igen. Excellent. Mert ezért We're fogják nearly done kiengedni. here. There's just one more thing I must clear with you. What exactly happened last night? Well, after I'd met you outside the ward yesterday, I went back to my room and fell asleep. I slept really well, considering what happened earlier. But then someone woke me up. It was the same nurse who was so friendly with me the first night. Ja, Liz? She said we needed to talk. El kell... safe here. But Nem vagyok biztonságban. follow me, quickly. The fuck? Wow. Oké. Akkor... Itt mentek egyet. És akkor ezt már csak a következő részben tudjuk meg, hogy a Liz mi a fenét is akart nekünk mondani. Szóval akkor, itt már érdekes volt, kicsit az elején ugye mászkálni kellett, de ezek, ahol a Dr. X-el kell beszélgetni, ezek szerintem érdekesek. Úgyhogy akkor egyelőre ez volt a The Cat Lady, ha tetszett, akkor nyomogassátok a gombokat ott alul, mert azért vannak, a fehér dobozokba írjátok le a véleményeteket bármiről, de különösen arról, hogy akkor folytassuk ezt tovább. Ha látjátok a csoki nyulat, szóljatok neki, és a következő videóig pedig sziasztok!